set the world on fire, fire. Set the world on fire. A műsor támogatója az alza.hu. Válaszd a legújabb vagy legszimpatikusabb MacBook Air-t az alza.hu-nál. Az elérhető áru M1-estől egészen a prémium sötét tinta színű M2-es bestiáig megtaláltok minden aktuális modellt. A MacBook Air papírvékony, de bivajerős. Munkára és szórakozásra egyaránt alkalmas. Jó szórakozást a streamhez! Na csók a családnak, sziasztok fiúk, lányok, Paplovag vagyok, és folytatjuk a Hogwarts Legacy végigjátszást. Gulyás Szabolcsnak nagyon szépen köszönöm, hogy a harcosok szintjén támogatja a csatornát. Mint tudjátok, a csatorna tagság az egyik legjobb módja annak, hogy támogassatok, és köszönöm szépen. Épp úgy, hogy tetszik bármelyik videó, akkor szuper köszönettel is tudtok nyomolni, hiszen minden is alkalmazható a csatornán jól. Utoljára már nem teljesen emlékszem, hogy hol hagytuk abba, de ez nálam már így majdnem állandósult, hogy nem emlékszek dolgokra, szóval reméljük a legjobbakat. Előre megyünk, azt avadadakabrát, vagy mi a ferét, próbáljuk megtanulni még mindig az abrakadabrát, nem tudom ki van. Avadakadabra, idővel megtanulom majd, esélytelen. Avadadakabra, ugorj rá a makra. Hogwarts Legacy. Na nézzünk. Jaj, de csinosak vagyunk. Aveda Kadevra. Aha, értem. Aveda Kadevra! Marad az abrakadabra. Így érdekes volt a sok crash miatt. Most jött egy Nvidia driver frissítés, szóval remélem a legjobbakat, hogy nem lesz sok crash-i. Aztán hát ki tudja. Olyan rossz nem lehet, mint a Star Citizen volt. Várjál. Folytassuk. Hol van? Hol van? Most pihentetőre rakta nekem a izét a huncut gyilok spellt? Mert hogy volt nekünk ilyen huncut gyilok spellünk, nem? Mármint, hogy most tanultuk meg az egyik átkot, gondolnám, hogy nyomhatjuk tovább. De ezek szerint tévedtem. Jó magasan van. Jaj, de fura magyarul. Ugye? Főleg, hogy ilyen deep lókolbászos fordítás. Revelio.
Ezt még nem tanultuk meg, hogy ezzel mit kell csinálni. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. Így megréméztem, amikor semmiből egy tábla There's a hozzám alien szól. key. I wonder where it might lead me. Revelio. Ó, There's the cabinet. How do I get this key in there? rá kell csapnom. Excellent. Jaj, de vicci. An old coin. Perhaps Nelly knows what it means. Akkor kell kilapítani ezt a szegényt, amikor éppen keresztül menne. Paraszt egy dolog. Játék legtöbbet használt varázslata a Revelio. Hát ez egyértelmű, igen. Wingardium Leviosa. Lumos. Rumos. Oké, fel kell mennünk oda, ahol van a távcső. És nem ez, hanem egy feljebb távcső. Hello there. Hello there, General Kenobi. Jó, megvan a molylepke. Mi az a WC pumpa? Az a varázspálcám. Van valami problémád vele? A legdurvább dugulást is elhárítja. Na, ez most már meg is van. Hello Revelio. Hello, Armeet. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he At best, simply I'm wants to gonna say show it, me something that... Good to hear. Good to hear. Let's go. Lodgok is... Of course. Oké. A VT pumpától lementél, akkor majd látod a következőt. Az egy mod. Olyanról olvastam, hogy Voldival is játszhatunk már a Roxfordba. Minden, 1000 mod van. Van izém is, mindjárt megmutatom neked. A seprűm. És ez még csak a kezdet. Ugye, kiskutyám? How nice to see you, my young friend. Így. Szuper wifi-s párral. A kis hentai párna, így. Magányos japán tinédzserek párnája. Kezi csókolom. A friend who speaks gobbledygook. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect gobbling? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it... Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more.
Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was Lehet, hogy connected to 5 names ilyesmit mentioned in találtunk, the amikor journals. volt az, Rackham, hogy az ősi Fitzgerald, mágiának egy Carr, ilyen Morganach, valamiért találtunk. and Rookwood. Emlékeztek? Egy ilyen A good piros castle. That is valami where we volt, egy began ilyen our fémgömb search. volt, ami Why fel does volt Ranrock care robbanva. so Lehet, much hogy about these repositories? ebből akar He valami cares about what they contain. tartósabban. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Armid. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read Oh, gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Cock. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans. What written plans? And why can't you come? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect, and I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Oké. Sima ügy. What else should we know? The door will not open while the eye can... From what I know of... I'll meet Simán you. átmegyünk. I will await... Easy peasy lemon squeezy. I shall see Na you nézzük. soon. Tök. Revelio. Ashwinder tojás. Nyom, biztos jó kis rántotta lesz belőle. The door is looking at us. Szuper. A bánya szeme. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Lootolgatunk egy kicsit. Hova lett most az indiai gyerek? I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this loot. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Gyertek sokan. Meghúzzuk a kart. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Wingardium Leviosa. Revelio. Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa.
Nem is tudtam, hogy egyszerűen lehet több dolgot lebegtetni. Ez egy jó I've read about extra mines like this, információ. but seeing one is something else altogether. One less human to worry about. Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. Revelio. Ugye úgy van, hogy nem vehetnek minket észre, most ezen gondolkozom. Matter of time till Ragnarok says it's right. What's going on out there? Watch your step round here. Matter of time till Ranrock sets things right. Azt, ha mégis, akkor mi van? Így van. Watch your step round here. Itt erre elmegyek. Petrificus totalis. Over here. Ah. Confringo. Incendio. Levioso. That was a little more than I'm used to. I'll get us Simán through lehet safely, itt Amit. húzni. You have my word. Accio. Levioso. We're being watched by a door. I'll be quiet. Accio. Levioso. Szusz. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Accio. Hát fura, mindegy, működik. Confringo. Clever. Kifingo. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. Szóval, hogy keresés, de nem keresi meg. Ja, nyomba kell tartanom. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Revelio. Lodgok empty-headed. Valamit építenek. Super Goblin armor. Yes, of course. It's time to fight. That's the last loyalist. Unfortunate, really. I'd imagine fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. Arra jöttünk fel. Akkor erre kell tovább mennünk. Szépen lecamogunk. És mehetünk tovább erre. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? Who's there?
Jó, sokan vannak most úgy. Így, hogyha valakihez hozzádobok valamit, az felfed? Incendio. Confringo. That was meant for me. Prepare to surrender now. Crucible. Confringo. Protego. Rather away. Confringo. Kifingo. Levioso. Accio. Incendio. Oh, this heating is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Levioso. Confringo. Levioso. Accio. Aha, begyújtottunk, és utána már folyik a Jesus Juice. Mehetünk tovább. Sok healing potion-t ad. Bepúzó. Egy zöld kesztyű. Azt már szeretjük. Hol van az a zöld kesztyű? Ja, csíraburgerek vagyunk még hozzá. Be legalább ezt is megnéztük. Alig várom a pókokat, csak hogy ne legyen ismétlődő, tudjátok. Ilyenkor általában, ha ilyen barlang jön, akkor ez egyértelműen pókokat hoz maga után. Mert szerencsére úgy látom, hogy újra részcsövek jönnek, szóval talán megúszuk a pókokkal való 100 000. összecsapást.
this way. Bam! That should be the last of them I'll eat. Jó van, elfenekeltük mindet. I'm quite good at sneaking about. We'll see. Revelio. Az van, hogy kéne égni a cuccnak ahhoz. És most lehet meghúzni. Így van. Aha, és ez egy liften. I think I've found all the plans. Az van, hogy be kéne valahogy csempésznem ezt az átkot egy jó helyre. Így. Looking. Nagyon messze volt, nehéz volt elkapni. És kacok, hogyha egyébként szeretnétek szuper dolgokat vásárolni, felkiáltója alzát, írjátok be a chatbe, azon keresztül minden infót megkaptok, hiszen a stream támogatója az alza.hu. A Cruci az egyik leghaszontalanabb főben járó átak, azon kívül, hogy csak pluszt átadod, alig sebez. Hát, nem baj. Legalább van. It's something. Elmondhatjuk legalább magunkról, hogy ilyen izéket, átkot csinálnak. Oxfordba egy képét. Visszajöttem a főbejárathoz. Ó, Ottó, te. Ma olyan fura volt, érted? Ott is egy olyan dolog, aminek egy idő után már nincs semmi értelme, mert többet gyűjtesz, amit valaha el kell költeni. Hát gondolom annyi értelme van, hogy akik azzal foglalkoznak, tudod, hogy csinosítgatják a izét, a kecójukat, akkor azok tudnak rá költeni. De valószínűleg igen, azon kívül semmi értelme nincsen. És nem teljesen értem, hogy miért jöttünk körbe. Ezt mondjuk most meg tudom húzni, lehet, hogy ezek ellen? Miért érzem úgy, hogy körbe-körbe megyek? Someone's here. Incendio! Confringo! Depulso! Confringo!
Revelio. Szia Csaba, szervusz! Ó, Hogwarts? Igen. Hogwarts Legacy. Talán már a 10. része. De lehet, hogy még csak 9. Nyomjuk a végigjátszást folyamatosan. Igyekszünk kipörgetni a gémen. Revelio. Ez volt a lift, amiben mentünk, és nem jöttem cserébe erre tovább. És csak ide kellett volna jönnöm. No! Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Oké, el kell égetnünk valami szemetet. Sons of the Forest lesz. Végigvittük már élő adásba. Van róla végigjátszás teljes a csatornán. Ezt bármikor vissza tudod nézni. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Valamikor streamen kívül összeszedem azokat a kurva ványokat, hogy ne streambe legyen nektek unalmas, We're jó? almost out of here, Amit. Look, the lift. Nekem csak az első részt adta ki. Igen, pedig végigjátszottuk a Sons of the Forest-et fixen, és fel van YouTube-on a végigjátszás. Can we please? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book. Without further ado, adieu. Servus, They're Logdog! building enormous drills. We found their plans. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, how... I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Szerintem az sem Ranrock's unalmas, views, hogy then gyűjtögeted why azokat a are you helping me? szobrocskákat. I Igen. expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did How? Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard.
So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. De elmegyek, azt akarom mondani, hogy nyis ablakot nekem és a világítási szobádba. Aha. Valid. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Csukott ablakban nem jön be a Thank fény, you, azt Lord mondod? Cock, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Jaj, majdnem lelőttük a goblit. Azt mondja egyébként, hogy 10 demiguise van Hogwartsban. Azt mondja Roxford. És abból egy a South Wingben. Egy a Great Hallban. Level 1-es izé mögött van. Szerintem az nekünk megvan a Great Hall-os. Van egy a South Wingben, mindjárt megnézzük a South Wing, az hol van. A WC-ben van. Nagy lépcsőház, déli szárny. Azt mondja, hogy úratorony. Szerintem a Bell Towerbe is van. Bell Tower ringben van 2. Azt írja. Soon as I can. Jó, annyit ír, hogy 2 van, szóval ezt megkeresem. Revelio. Szivatarunk egy kicsit. Aloha Mora. Alulhumora! Vif, vif, uf, uf. Oké, ha már itt vagyunk. Ez kim van a kertbe. És tudom is, hogy hol van kint a kertbe. Ilyen távolból ki lehet hozni? Nem erre van a kert? El is felejtettem, hogy már hova vagyunk. Cirip, cirip. Hol vagy, dög? Valamerre erre volt. Ott van.
És meg is van. Humorra. Kíváncsi vagyok, hogy a 2-es szintűnél ugyanez a mini játék lesz, vagy ott változtatnak legalább a mini játékon, hogy izgalmasabb legyen egy kicsit. Revelio. Expelliarmus! Revelio! Incendio! Confringo! Revelio! Szerintem ezt csak úgy tudom megcsinálni, hogyha már megvan az a spell, tudjátok, amelyik ott huncutkodik, hogy lefagyasztja a dolgokat. Azt mondja, territory meg is. Repair spell. Nézzük, gondolom, hogy ez a... Nem, nem hát. Jó, oké. Megyünk feljebb. Le távcső, meg ending, meg minden a Sons of Forestbe. Jó, hát hogyha végleg kijön, akkor biztos fogunk vele még foglalkozni. Így, hogy egyszer már végigvittük, én nem szeretném minden egyes patchnél újra meg újra végigvinni, mert annyira az olyan jó játék, véleményem szerint. Ha kijön a teljes, minden endinggel, meg ilyenek, akkor neki megyünk még egyszer. Megvettem az összes modinak, aki kérte, szóval lesz kikkel játszani. Revelio. Hallom, hogy csilingel, de látni nem látom. Itt már 2-es szintű zár. Hát lehet, hogy nem fogjuk ezeket kergetni. Mondom, szerintem ez izgalmasabb, illetve egyszerűbb, hogyha streamen kívül megcsinál, hogy nektek ne ezt kelljen nézni, hogy én keresgettem a kis izéket. Mi majmikat. Aloha Mora. És nem tudom felvenni, mert vele vagyok megint szeméttel. Ó, hogy egy újabb szemetet vegyek fel. Tudtam, hogy pont erre várok. Erre meg egy nagyon kemény beöntésre. Hol van a kis barátom, aki mondta, hogy találkozzak vele? Tudjátok, Mr. megöl mindenkit. Itt van. Yes, kis
Fordod ide szarjaidat apának! Fordod ide szarjaidat apának! Ez nem az Undercraft. Nem titkos szoba az is egyébként. Én úgy emlékszem. Revelio. What did you think you were doing? That owl has been in our family for 30 years. Mi is itt is vagyunk. Thought it would be clever to transfigure her and leave her in the Great Hall after a feast. Anyone else would have had to transfigure. You'll never believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. Ezt most egyszerűen megoldjuk. Egyszerűen megoldanánk. Nem lehet egyszerűen pihentetni? Szokott ilyen lenni. Mindegy, akkor elmegyünk Hogsmeade-be, eladjuk az utcainkat. Jelenleg nem érhető. I'll decide what's for my own good. Mi? Ez érdekes volt. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Iszti van. Szia papi, hogy vagy? Köszi Ákos, szuperül. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened.
They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. A varázskönyv érintett. A varázskönyv remintett Sebastiannak. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further. Level But if you think he 28-asnak might, kell lennünk, hogy please meglegyen az let me know. It would mean a lot. Kimegyünk Hogsmeade-be. Leadjuk a sok cuccot, aztán megnézzük a cuccainkat. Hogy mik vannak, amiket még nem identifálod. Bár mondjuk azt csináltam volna először. Mindegy. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. Jó cuccokat nem adunk el. Pirosokat, igen? Jó kis pizsi. Ígyni. I hope to see you again. Farewell for now. Azt mondja. A kaksi szobába. Kaksi szobába először is lelegeljük a káposztát, mert abból kell lennie kettőnek. Jó. Rögzíteni kell. Jött az azonosítás. Ebből 2 hasznos számunkra. Na és ez ilyen antipók cucc. Ez meg a picri-mucri pumpilumpit erősíti. Nagyon jó. Nézzük a küldiket. Mehetünk tovább. Próbálom forgatni a mappot, megszoktam már, mint a Warhammerben. Aha, ezzel kell. Miért a vízben van? Na mindegy, megyünk erre. Level 28, ez még nagyon messze van, mire ezt megtanulhatjuk. Mennyi az még? 6 szint? Levioso! Hogy jutok én ide? Jaj, a térképterem Ottó, te bugyuta. Hát ez a titkos szobákban van. Itt. Ez lesz még vagy 6 résznyi stream akkor? Hát, vagy 12, nem?
Szerintem nem lépünk mindig annyit. De kiderül. Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills. Most. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Gondolom ott lesz, de hát elbújjunk jól. Hol is van ő? Sötét varázslatot, nem sötét művészek. Ja, izében volt benne, ahol a fűzeteket tanuljuk. Pályitartalom, azaz. Itt volt a Black úr. Kinyitottuk mindenét. Perhaps Professor Fig will know what to do. Jaj, most el kell mennem a fügéhez, de hát... Minek? Na mindegy, menjünk a fügéhez. Ők azt mondják, hogy először fügézünk, akkor fügézünk. Én nem veszek össze velük. Haladunk szépen. Nem tudom, mennyi van még egyébként a játékban. Kíváncsi vagyok, hogy alakul. Vicces lenne, hogy előbb végigvinnénk, mint sikerülne megszerezni a abrakadabrán. Revelio. Ott volt egy majom. Ott a majom. Kell, hogy este legyen. Jó, először beszélünk vele. Professor Fig. Reméljük nem teleportál el innen. Tök nem érdekel, mit akar mondani, hogy Füge úr ott van az utcunk. Láthatatlanságít a... Oh no. Ez most átalakítunk? Nice. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house Jó. elf. Akkor ne felejtsük majd el, hogy itt a Füge úrnál is van egy. Hogy jutok le? Hello, lépcső. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about... I did?
I did, yes. Well, spit it out sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here. I assure you, Sharp, you may Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply... A student. I do. And thank you, Sharp. I just hope you... Remélem az összes kerésemre eleget. You call that a shine on those boots? Do better. I thought I heard the headmaster. Kezd belejönni a bunkóságba a srác. Addig nem érvényes a végigjátszás, amíg nem tudunk legalább egy avada kedabrát. Jó van. Consult my secretaries or what have you. Headmaster? Here, what could you want? I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened... What nonsense! That you would trivialize the health... A silly game. I should think you'd have better... Good day, Professor. And I wonder what... Jó, a nagy teremben van. Lebuktunk volna szerintem, hogyha hirtelen most azt mondtuk volna, jó, persze lehessen. Hirtelen Quidditch lehet, érted, aztán bukó lenne. It's the headmaster and he's coming this way. Az igazgatót nem szerették annyira, mint a Dumbledore-t, ahogy nézem. When I witnessed what passes for magic in these halls, Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess, I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades, to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood. What? Goodness, you cannot believe everything. I mean, I shall keep an eye on... Good. Aggódik miattunk, hát nem aranyos. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Professor Black is happy with Scrope. Attention, student Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course, Master does remember it. It's
pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I Megparancsolom, order kérem. you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Toujours Scrope. I pure. confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. Whatever you wish, Scrope. Now, off with... Király. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Ha böfög az ember, akkor szépen lassan visszaváltozunk? Vagy miért büfizik ennyi? Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Szuper. Revelio. Alohomora. Így. Ó, egy piros köpeny, ez aztán fenséges. Remélem megjegyeztétek a cuccokat. Toujours pure. Majd szépen felkúszom. Tam. Kinek mi a terve egyébként hétvégére, skacok? Jön valaki a izére? A Signum Code közönség találkozóra holnap? Vagy nem is tudtok róla? Az is benne van. Ja, bedobom nektek, várjatok, ha esetleg nem lenne meg. Pillanat. Törö. Itt be is dobtam nektek. Holnap lesz, én ott leszek, ha akartok találkozni, akkor ott tudunk is. Revelio. Ez mi ez? Roxford gyógynövénytelen díj. És csak így bebúrhattam. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Megyünk körbe-körbe karikába. Pont eljöttem mellette. És megint találtunk egy piros hulladékon.
Miss haverodnak költözni segíteni. Na, szuper. Egy kis testedzés, sose rossz ez. That's where I need to speak the password. Az a csírzsámán szerintem úgy gondolta Ketchup, hogy megkérdeztem, hogy mit csinál hétvégén. Nem most köszönt el. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Hát igen, hogyha most összegyűjtöttük volna a makimajom hülyeségeket, akkor most It's good to see you. kinyitnánk. All thanks to Professor Figs. Approach the pedestal in the antechamber and... I suspect there will be more. Your suspicions are... Has this been under the headmaster's nose all this time? Iszunk egy jót el. Itt is ez valamilyen díj lesz, gondolom. Elismerő, hajvíz, bajusz, viasz, pomádé, és egy gyöngyházni, hát kaparó, doxit kifizetve nagyon kis részben, a maradékot minisztériumnak kell kiszámlázni. That must be the pedestal. Már beszívott magába a könyv. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Wow. Use the tools in this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Gyerekek, ez jól néz ki. Scusi Moa. A halál árnyéka. Ezt szépen megcsinálták, hogy ilyen ceruza rajzos. I should have run when I could. I'd be free by now. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Tessék már innen elfordulni. I need to time this just right. I see. A staircase straight ahead. Mi van? Hol lát ő lépcsőt? Ja, ez egy lépcső. Igen, az mondjuk sokat segít. Csodálom, hogy ilyen grafikával nem csináltak még játékot egyébként. Egy ilyen mangából készült játék, egy Berserk ilyen grafikával például nagyon jól néz neki szerintem. Jó Berserk így. Nyomogatnám. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Haladhatna, ahelyett, hogy végignézi. This is my chance. I'm coming, Neve.
too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Sütike. Várjuk, amíg visszamegy. Nagyon jó. A nagy halál. Szerintem a legjobb mission a game-be. Nagyon jó, egyedül. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the only safe way forward. Egy potit azért megittem a könyvben, na. Now's my chance. You don't say. Nagyon jó. Eddig egész ügyesen csináljam. Titokzatos köpeny! Nem ez a láthatatlanság köpenye. I think I'm invisible. Bam bam bam! Ki gondolta volna ám? Hát én. They can't see me at all. I can get closer to them. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Ez nem a Dumbledore-nak a pálcája? És kacok. És sok M&M's-es pálcam. I've never felt such power. Depulso! Descendo! Defendo! Bombada! Bombada! Revelio! Fájtolni kell meg valószínűleg történni. Defendo! Bombada! Depulso! Descendo! Bombada! Descendo! Depulso! Defendo! Bombada! Defendo bombado. Defendo! Depulso! Bombada! Defendo!
Depulso, Descendo, Bombarda, Defender, Descendo, Depulso, Protego, Bombarda, Depulso, Descendo, Defender, Depulso, Descendo, Bombarda, Depulso, Depulso, Bombarda, Defender, Bombarda, Depulso, Descendo, Bombarda, Depulso, Protego, Stupefy, Bombarda, Depulso, Descendo, Defender, Bombarda, Depulso. Na? Van még valaki? Ez most akkor a halál ereklyéiről szól? Hát most per pillanat igen. Én úgy tudom. Na boss fight. Descendo, Depulso, Bombarda, Defender, Stupefy, Depulso, Descendo, Bombarda, Defender, Stupefy, Depulso, Bombarda, Descendo, Defender, Depulso, Descendo, Bombarda, Defender, Bombarda, Defender, Protego, Stupefy, Depulso, Depulso, Bombarda, Defender, Bombarda, Defender, Descendo, Depulso, Depulso, Defender, Bombarda, Depulso, Bombarda, Defender. Na mi van, halál? Lassan jöhetnél te is. Bombarda, Depulso, Defender, Bombarda, Depulso, Descendo, Defender, Bombarda, Bombarda, Defender, Bombarda, Defender, Bombarda, Protego, Stupefy, Stupefy, Bombarda, Defender, Stupefy, Stupefy, Bombarda, Defender, Depulso, Descendo, Defender, Bombarda, Defender, Protego, Bombarda, Defender, Bombarda, Stupefy, Defender, Bombarda, Depulso, Descendo. Ennyi kell? Ó, észre sem vettem, hogy megcsináltuk a kis mellékküldit véletlenül. Very good. Most már a WC pumpát forgatjuk egyébként, ezt észrevettem. A simple stone. This must be for me.
life unfinished. Pass through the mourners ahead. Nothing. I can't believe she's dead. Oh, poor Neve. Gone so young. El megint sunyogni kell. Treasure to us forever. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Mindegyik ilyen próba után volt egy ilyen szobor. Ennyi But lett there's volna no ez a light próba, without mert akkor eddig shadow, ez as a there is no legkönnyebb. shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Ja, itt ez ennyi volt. Remember that as you witness my Szép memory. volt legalább. Na nézzük. Plup. Fejjelj bele, papikám! Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands. saw what I did for my father. Yeah, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? This must stop. All of us. Isadora megkattyan teljesen. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Abrakadabrázzál rá, azt el van intézve. Pa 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 pam. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is. Szandokán megjött. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact,
What you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no... I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memory, I shall require time to confer with the... It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling... She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a... I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Black Curio meg Kurt. I've always said that. Hát még 5 szít. I shouldn't have reacted so bitterly about your Jó, goblin szuper. friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Már megyünk is a Sebastian úrhoz. Bár gondolom még várnunk kell, hogy végig pofázza ezt. Na nézzük csak. Meg kell tanulnom a bombárdát. És 24. szint kell. Hát figyelj, van pár varázslat, amit nem tanultunk meg. És megtanulhatjuk. Szóval szerintem egyébként elmehetünk ezekhez. Uxmithbe lufikat kell kipufogatni. De milyen fasság. Új varázslat. Mit csinálj? Menj el lufikat durogtatni. Wow. De jó, menjünk. A Quidditch pálya meg Hogsmeade felett kell. Túl gyorsan haladunk, nem kapunk elég XP-t. Hallom már, hogy ciceregnek ott a rossz varázslók. Milyen kis hegedű szó van. Kihívás teljesítve. Give me all the XP. De legalább varázslatot tanulsz a végén, nem pedig valami haszontalan lootot. Jó, igen, az is benne van, csak hát akkor már lehetne
Úgyhogy egy And it's órán, getting nem? worse. If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Ott egy lufi. És ott az utolsó. Jó, irány Hogsmeade. Most valami fogyasztó varázslatot fogunk megtanulni. Remélem nem úgy, hogy csak egy hirtelen, megcsináltad a lufikat, most már tudsz fogyasztó varázslatot, hanem legalább akkor mondjuk unlockolja azt az órát, vagy valami. Mert nem, akkor azért ez nagyon lehangoló. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Jó. Na nézzük, keres lufikat. Én ott látok lufikat. Ezek lesznek azok. Na nézzük. Brilliant. Aha, Madame Kogavához vissza. Na, ez így már jobban tetszik. Revelio. Most beadta nekem a küldetést, vagy tök mást jelöl? Ígyni. Kogába kő. Tip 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 tip. How did you get on with those tasks? Csókolom Kogába kisasszony. Megcsináltam a hülyeségeit. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and if Black Bekerülsz majd egy nap a Quidditch csapatba. Hát, with those tasks, ahhoz kellene Quidditch. pay attention to your wand work. Ígyni. Glacius. Gracias. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office. Azt mondja, hogy így gyakoroljam. Oké. Jó, így a eltűnést, ezt berakom ide, mert az olyan haszontalanabb. Out into the world. There you go. Catching them quickly.
Noise, ez szintlépő szaga. Ott is van a 24. szint, ott is van a 24. szint. Rászívsz egy kontroll varázslat, ami megfagyasztja az ellenfeleket. Figyelj, te mit akarsz itt? What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court. The ever-changing game. Aha. Accio. Nothing to it. Accio. Jó. Not bad. Nem tudom, mit csinál az a bum bum. All in the wrist. És megpróbálom megszopatni. Siker. That was one for the ages. Accio. Aha. Lögdösi. És le is esett. Come on, Neander. Oh. Bármit csinálok, nyertem. Accio. Le is ejtem. De nyertem. Didn't think you were a match for me. Well done. You beat me. Bit of good luck, that's all. Hagyjuk már. Hagyjuk már. I'm not lucky, I'm simply better than you. All right, fine. You're right. You're better than me. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better. I suppose you're right. I'll let the others know that your metal's been tested, and that you passed. I can do this all day. Most már egész sötét van. A Füge úrhoz kéne elmenni. Fingom sincs, hogy ő melyik cuccot tanulja, vagy tanítja. Szóval elmegyünk először a sötét csiribú-csiribás kivédéshez, hát ha azt. Jó lenne tudni, hogy mi kell a level 2-es. Hány darab kell a level 2-eshez. Revelio. Erre folyós volt, nem? De... És amarra is. Akkor hol van a tanterem? Bár tudnám, hol van a Füge úrnak a izéje, a cucca, ötletem sincs. Nem tudom én ezt megjegyezni. Most teljesen véletlenül rábögtem valamire. Valami lesz.
Revelio. Skriptórium. De ismerős a skriptórium. Voltunk már a skriptóriumban. Lumos. Rumos. Aha, csillárak vannak ott, ez biztos. Hát mondjuk valahol itt. Itt is van. Gyere kis polylepkém. Viszünk haza. Mondom, hogy officially eltévedtem, de szerintem túlmentem rajta. Itt is van. Köszi, merci. Köszi, monsieur. Benézzünk a női WC-be is, biztosan biztos. Oh. Revelio. Ideri mosdó volt egyébként, ahol volt a titkok kamrája, vagy nem? Revelio. Aloha more. Erre nem tudom mi van, de ez a folyosó az zárva van. Nem sokáig. Az nem az a mosdó. Hát akkor mindegy. Revelio. I had said I would. Hol a fenében vagyunk? Ask her. Shan't hold my breath. Fej nélküli vadászat goblin. Ez a fali szőnyeg, ez csak egy fali szőnyeg, de mi ez a hol Did you see vagyunk? that? She looked at me. My dear mound of shoulders. I'm afraid it was I that drew her gaze. Egy piros szemüveg, mindig erre vágytam. Revelio. Ez kötelezően rossz lút lenne. Halottak napja, partiterem. Ó, értem. Ez a hullák. Hullák buli helye. I did it. I asked her. Aloha Mora. Ismerős vagyunk. Confringo. Keményen gyűjtjük itt a WC papírt. Jó, ez meg 2-es szintű zár. Mondom, valamikor suttyomba, ha lesz egy felesleges 1 órám, streamen kívül megszerzem én ezeket a bacskos majmokat, hogy tudjunk menni, mert olyan frusztráló ez, hogy mindig ebbe akadunk meg.
Revelio. A Slytherin kecóban nincsen semmi izgalmas. Mindent végignéztem, mi az első alkalommal, amikor lejöttünk. Oké. Menő lépcső volt. Nem ijedtem meg, ez csatakiáltás volt. Revelio. Seems that's off limits to me. I can't go up there. Nem tudtam ugrálni. És itt lefele. I believe you are ready to learn Arresto Momentum. Revelio. It allows you to freeze objects or people Ó, in megvan az midair. Simply időleállítós complete a few tudsz. tasks and then come and see me. Na, mik a taskok? Nézzük csak. Gyakoroljuk repülést a tornyok közelébe, meg a gyász közelébe. Oké. Összehozzuk. Női 3 rész, oda nem mehetsz fel, maximum, hogyha női karakterrel vagy. Ja, értem. És fordítva működik? Szóval a lányok lemehetnek a fiúkhoz, de a fiúk nem mehetnek le a lányokhoz? Ilyen... furán működik ez? Általában egy ilyen lépcsőnél lehet látni, elkúszni azt a nagy halálos kígyógenyót, a baziliszkuszt. There we go. Oké, ez megvan. Időmegállítás varázslata, be tudod fogni azt a lényt, nem? Ez a tervem. Azért csinálom meg, mert hogy akkor azzal azt a pacit azt elkapjuk. És akkor már megvan az a quest is, ahol lehet pároztatni a lényeket. Azért ez nem egy rossz dolog. It's unbelievable. Who lived here, I wonder? Plusz 80 XP azért, mert megnyomom a B betűt, azért ez nagyot megy. És meg is vagyunk. Oké, mehetünk vissza Hogsmeade-be és megtanuljuk a Léci álljon meg az idővarázslatot.
Mert én azt nézem, hogy most jó tőlem ez. Tesó. Csak fel akar húzni ez a cucc. Így. Kicsit körülményes, de megoldjuk okosba. Andris már oda visszavágja a játékot? Hát látod. Welcome back. Have you finished your Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a gold. Let us practice our resto. Na nézzük. Precise, deliberate movements. Arresto, momentum. I recommend practicing your new spell as much as possible. Ezt ide rakjuk. Perhaps before you leave. Arresto momentum. That's it. Keep it up. Accio. Wingardium Leviosa. Jó, cool. Na, skacok, új varázslatokat tanultunk, szintet léptünk, egészen viselhetően haladunk a játékba. 24. szintig jutottunk el, nem tanultuk meg még mindig az abrakadabrát, de most már csak 4 szint választ el minket tőle, ami sokkal kevesebb, mint ha 6 lenne. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, pihenjetek sokat, töltődjetek fel, érezzétek jól magatokat a hétvégén, hogyha úgy van, akkor találkozunk holnap a Signum kódba, ha nem, akkor pedig hétfőn újra az új menetrenddel, innentől kezdve minden hétfő, kedd, szerda, csütörtök 7 órakor YouTube. Sziasztok!